A Kultusz gépcsalád tulajdonképp nem csak új taggal bővült, ami azt jelenti, hogy függesztett gépnél csukható változatban 425, 525 néven 4, illetve 5 méteres munkaszélességű gépet is tudunk kínálni a gazdálkodók számára, hanem a HD felirat azt jelenti, hogy egy erősített kapával is rendelhetők a gépek. Ez igaz az új modellre is, illetve igaz a régi modelljeinkre is, tehát a 3-3,5-4 méteres fix vázzal rendelkező gépekre. A HD jelzést azt jelenti, hogy 680 kg-s, dupla rugós biztosítással rendelkeznek a gépek, ami tulajdonképp megegyezik a hidraulikus biztosítású kapaterhelésünk erejével, illetve továbbra is rendelhető mind az új modellünk, mind a régi modellünk 480 kg-s kapaterheléssel. Függetlenül a kapaterheléstől ugye a kapaformánkat megtartottuk, tehát ezt a C betű formájú kapát alkalmazzuk továbbra is a kultivátorainknál, a jól bevált, kiváló keverőhatással bíró mixing készszárral. Tehát amiben különbség van a HD kapával szerelt gép és a standard késünk között, az nyilván a kapa forma és maga a kapa testnek a kialakítása, hiszen ez egy nagyobb terhelésnek van kitéve, nagyobb nyíróerővel rendelkezik, mint az alapváltozatunk. Természetesen különböző hegyeket lehet hozzá kérni, maratonhegyet, standard hegyet, lúttalpkapát, mélyítőtüskét, 5-8 cm széles beforgató lemezbe ugyanúgy lehetőségünk van a különböző igényeknek megfelelő szélesebb vagy keskenyebb beforgató elemek használatára. Ami még egy nagyon nagy előnye ennek a gépnek, a csukható kivitel természetesen. Valójában az, hogy egy átlagos méretű gazdaságnál már napjainkban a 300 lóerő környéki teljesítményű traktor rendelkezésre áll, ez egy nagyon dinamikus munkát lehet végezni. A kapa kialakításának köszönhetően kiváló mélységtartással bír, nyilvánvaló, hogy a rugóterhelés az meg garantálja a mélységtartás mellett az egyenletes munkaminőséget. A merevvázas gép, illetve a csukható kivitel között azért van még egy különbség, mégpedig a kapaosztás. Ugye az osztástávolságunk a merevvázas, fixvázas gépeinknél 30 centit jelent, a csukható változatnál 26, illetve 27 centi kapaosztásról beszélhetünk a két különböző méret kapcsán. A gép hátsó részén a rögrendező sornál egy újabb opcióval találkozunk. Ez a gép egy Dynamic Controlnak elnevezett funkcióval rendelkezik, ami azt jelenti, hogy a rögrendező sort, ezt a csillag alakú rögrendező tárcsás kivitelt hidraulikával állítjuk, fülkéből természetesen, viszont egy okos mechanizmusnak köszönhetően a mélység változásával együtt automatikusan hozzászintezi a rögrendező sort. Magyarán mondva nem kell egy külön körön működtetni az eszközt, és nem kell arra külön figyelmet fordítani a gépkezelőnek, hogy adott munkamélység esetén az ahhoz beállított értékhez képest, hogyha eltér, akkor a rögrendező sort is hozzáállítsa, hiszen ez automatikusan történik. Természetesen, ha valakinek erre nincs igénye, akkor továbbra is elérhető mechanikus csavarolsós állítással, vagy csak hidraulikus állítással is ez az eszköz. Hengeregység tekintetében különböző kivitellel rendelkezünk, ugye a legelterjedtebb hazánkban elsősorban kötött körülmények között, kötött viszonyok közé ajánljuk ugye az acélgyűrűs kivitelt, rendelkezünk ugye U-profilos kivitellel, dupla U-profilos kivitellel, illetve csőpálcás kivitellel is elérhető ez a gép. A Dynamic Control funkciónak az elsődleges előnye az, hogy a mélység változtatásával együtt gyakorlatilag automatikusan hozzászintezi a rögrendező sort, tehát nincs rá szükség, hogy a gépkezelőnek külön menetbe, külön hidraulikával vagy hagyományosan mechanikusan kelljen hozzáállítani a megváltozott munkamélységhez. Ez abszolút felhasználóbaráttá teszi a gépet. A csukható gépeknél ugye egy külön hangsúlyt kell fektetnünk arra, hogy a szárnyakat megfelelő stabilitással feszítsük bele a talajba, tehát hogy a külső kapák ugyanazt a mélységet tartsák, és nagyon jól kövessék le a felszínt, mint a középső részén elhelyezkedő kapák. Egy nagyon egyszerű, merevítő rudazattal oldották meg ezt, tehát nincs szükségünk plusz külön támkerékre a mélységtartás garantálásához, hiszen ez nyitott állapotában gyakorlatilag megfeszíti a szárnyelemeket és garantálja azt, hogy a szélső kapák is ugyanazt a mélységet hozzák, mint a gép közepén elhelyezkedő kapák.